Az első készfogásnál még nem tudod, ki ül melletted. Aztán jön egy kérdés, egy válasz, és lassan kirajzolódik valami. Irány. Van, ahol a tudás nem marad a jegyzetben. Itt a stratégiából holnapi döntés lesz, a folyamatokból növekedés. Van, ahol a tapasztalat nem zárt ajtók mögött marad. Itt körbeadjuk és módszerré formáljuk, a gyakorlat nyelvén. Van, ahol az inspiráció nem idézet a falon. Itt élményből születik, közös alkotásból, új nézőpontból, mosolyból. És van, ahol az elismerés nem a végállomás. Itt lendület, hogy a következő lépés nagyobb legyen. Ez a hely a Somogyi Kereskedelmi és Iparkamara. Egy közösség, ahol a tudás találkozik az emberekkel, és az ötletből üzlet lesz. Közösség, ahol mindenki számít. Ha vállalkozó vagy Somogyban, itt társakra és iránytűre találsz.